lehetőségünk nyílt részt venni a növekedési hitelprogramba. Itt 20 millió forinthoz jutottunk, ennek segítségével tudtunk venni egy új irodát, jelenleg ebben ülünk, itt le tudjuk ültetni a szakembereinket, és új termékekkel tudunk megjelenni az üzletek polcain. 10 évvel ezelőtt csak arcápoló, azon belül csak hidratáló termékeink voltak. Ma már az arcápoláson belül szinte minden szegmensben jelen vagyunk, tehát a tisztításban, a ránctalanításban. Ezen kívül megjelentünk a hajápolási piacon, még korábban megjelentünk a testápolásban, kézápolásban, és folyamatosan dolgozunk azon, hogy egyre több kozmetikai szegmensben megjelenjünk. Dolgozunk azon, hogy az exportunk erősödjön, jelenleg az amerikai piacra sikerült betenni a lábunkat, illetve Szlovákiába és Romániába, de tovább dolgozunk, hogy újabb piacokon is meg tudjunk jelenni. A műsor a Magyar Nemzeti Bank támogatásával készült.